Jó napot kívánok! Tisztelt hajósiak! Szeretném Önöket tájékoztatni arról, hogy ma, 2020. március 14-én rendkívüli képviselőtestületi ülést hívtam össze ide az önkormányzat polgármesteri irodájába. Ennek a rendkívüli testületi ülésnek a koronavírussal kapcsolatban kialakult helyzet az oka. A tegnapi nap folyamán Kiskunhalason Bányai Gábor országgyűlési képviselő képviselői irodájában tájékoztatást kaptunk a minket érintő helyzetről. Szeretném ezúton is felhívni a hajósiak figyelmét, hogy vegyük komolyan a koronavírussal kapcsolatos figyelmeztetéseket. Mindenki figyelje a híradásokat, és kövesse figyelemmel a televízióban és a rádióban azokat az új információkat, amelyek ezzel kapcsolatosak. A koronavírus rendkívül veszélyes. Sokkal veszélyesebb az egészségünkre, mint a hagyományos influenza. Ezt a tájékoztatást a kiskunhalasi tiszti főorvos asszony és a kiskunhalasi kórház főigazgatója is elmondta. Tájékoztatott minket a főigazgató úr arról, hogy Kiskunhalason a kórházban 40 ágy van fenntartva és elhelyezve a koronavírussal gyanúba keveredett betegek számára. Jelen pillanatban két személyt ápolnak Kiskunhalason ezen az osztályon, egy madarasi és egy bajai illetőt, de még egyikük esetében sem bizonyosodott be, hogy ténylegesen koronavírussal fertőzöttek lettek volna. Nagyon-nagyon fontos, hogy mindenki nagy hangsúlyt fektessen a megelőzésre. Nem szabad, hogy megbetegedjünk, ez a betegség különösen az időskorúakra veszélyes. Gyerekekre és fiatal felnőttekre kevéssé veszélyes, ők sokszor észre sem veszik, hogy megfertőződnek, nem produkálnak súlyos tüneteket, esetleg összekeverik egy egyszerű köhögéssel vagy egy egyszerű megfázással. Elsősorban a 65 éven felüli korosztály az, aki nagyon veszélyeztetett. Ez a vírus, ez nem felső légúti, hanem alsó légúti megbetegedéseket okoz. Hirtelen felszökő magas lázzal, 40 fok körüli lázzal jár, száraz köhögéssel és tüdőgyulladással. A tüdőgyulladáshoz párosul a nehéz légzés is, nagyon sokan ezért szorulnak lélegeztetőgépre. Az a legjobb, hogyha mindannyian igyekezünk vigyázni magunkra. Kerüljük a nagy tömegeket vonzó eseményeket, kerüljük azt, hogy sok idegennel együtt veszünk részt valamilyen programon. Éppen ezért a mai napon én azt a döntést hoztam, hogy valamennyi önkormányzati intézményben a tömegrendezvényeket lemondjuk. Lemondjuk a kastélyban a nagy csoportlátogatásokat, lemondtuk a Cabernet Bor turisztikai látogatóközpontban a nagy létszámú csoportok fogadását. A művelődési házban sajnos a lakodalmakra is nemet kellett mondanunk. És mint értesültem róla, az általános iskolában hétfőtől tanítás már elektronikus úton történik. Tehát nem szünetet rendeltek el, mert a tanítást a pedagógusok más módon látják el. Szeretném azt mondani, hogy június 30-ig tartottuk fenn ezt a tilalmi időszakot. Nem tudjuk, hogy a járvány hogyan érkezik el hozzánk. Nem tudjuk, hogy a járvány hajóson mit fog okozni. Én nagyon nagy veszélyt látok abban, hogy tudom, hogy sokan külföldön dolgoznak. Ezért az a kérésem, hogy aki nem tartja feltétlenül fontosnak, alaposan gondolja meg, hogy a külföldi munkavállalást elvállalja-e, vagy folytatja-e, hiszen elképzelhető, hogy az országot le is zárják. A magyar állampolgárok természetesen bármikor hazatérhetnek, de számolniuk kell azzal, hogy karanténba kerülnek. Amennyiben hajós területén bárki házi karanténba kerül, az illető ellátásának a feladata a települési önkormányzatra hárul. Tehát a települési önkormányzat munkatársainak kell gondoskodni arról, hogy eljusson hozzá az élelmiszer, eljusson hozzá a gyógyszer és minden más dolog, amire segítsége van, de természetesen magába a háztartásba nem mehetnek be a mi munkatársaink se. Szeretném azt is elmondani, hogy ez nem ingyenes, hiszen az önkormányzat utólag ezt ki fogja számlázni. Nagyon szeretném felhívni mindenkinek a figyelmét, tényleg a családoknál élő vagy az egyedül élő idősekre. Igyekezzünk őket segíteni, igyekezzünk őket támogatni.
mindannyian gondoskodjanak saját háztartásukban a fertőtlenítésről. Fölhívják a figyelmet a sajtóban is az alapos kézmosásra. Egyszerű szerekkel ezt meg lehet oldani. Elmondják azt is az egészségügyi szakemberek, hogyha már szájmaszkokat nem kapunk, mert nagyon sokan megrohamozták a gyógyszertárakat és a vegyszerboltokat, akkor házilag készített szájmaszkkal is védekezhetünk a vírus ellen. De az a legjobb, hogyha minél kevesebbet tartózkodunk közösségben. Hajós nem nagyon érinti a tömegközlekedés, igyekezzünk elkerülni tehát a több ember részvételével zajló rendezvényeket és helyeket. Nyilvánvalóan messzeható következményei lesznek ennek a járványnak. Fel kell arra is készülni, hogy a munkahelyek is úgy fognak dönteni, hogy a dolgozóikat hazaküldik. Jelen pillanatban a Német Nemzetiségi Önkormányzat, mint az óvodának a fenntartója, nem döntött még az óvoda bezárásáról. Az óvodai alkalmazottak sem látják indokoltnak az intézmény bezárását, de én azt javaslom, hogy aki megteheti, hogy a saját háztartásában az óvodás kisgyermeket otthon tartsa, az oldja meg, mert az a fontos, hogy minél kevesebb létszámban legyenek ott is. Mint említettem, ők esetleg hordozók lehetnek, és így veszélyt jelenthetnek a családtagjaikra is. A közeli napokban minden háztartásba el fogunk juttatni egy tájékoztatót, amely arról szól, amit a házi orvosaink is javasolnak számunkra ebben a helyzetben. Összefoglalja azokat a követendő magatartás formákat, amelyeket nem árt, ha mindannyian tudunk. Házi orvosaink azt is kérték, hogy telefonon jelezzük náluk a problémánkat, telefonon jelezzük, ha betegek vagyunk, lázasak vagyunk, vagy bármilyen más betegséggel kapcsolatban is panaszunk van. Ne menjünk oda betegként az emberekkel teli váróterembe, hanem inkább telefonon hallgassuk meg az orvos utasítását, és majd ő el fogja mondani nekünk, hogy mi a teendőnk. Én ezúton is szeretném kérni minden hajósitól a komoly és felelősségteljes magatartást. Ez nem játék. Ez a vírus nagyon nagy problémákat okozhat, sokak számára végzetes lehet. Nem voltunk az elmúlt évtizedekben ilyen helyzetben, de én azt gondolom, hogy ha kellően átgondoljuk és komolyan vesszük ezt a problémát, akkor előbb-utóbb nálunk is lecseng ez a járvány, lehetőleg minél kevesebb áldozattal. Még egy sajnálatos tényt szeretnék közölni. Az információink és a koronavírussal kapcsolatos jelenlegi tudásunk szerint nem kerül sor a 40. Orbán nap megrendezésére. Ez mindannyiunk számára nagyon fájdalmas, de folytatjuk az előkészületeket. Hát, hogyha sikerül addigra tisztázni a helyzetet, hát, ha addig meg tudunk menekülni ettől a csúnya vírustól. Az is megfordult a fejünkbe, hogy egy késleltetett utó-Orbán napot rendezünk, mert nagyon-nagyon szép programokkal készülünk. Egyelőre úgy tudjuk, hogy május végén nem lesz Orbán nap. Ennyit szerettem volna a koronavírussal kapcsolatban elmondani, de ha már a testületet rendkívüli sürgősséggel össze kellett hívnom a mai napra, én a szerdára előirányozott képviselő testületi ülési témákat is megvitattam velük. Ezek közül a nyílt ülésen elhangzott témák közül az egyik legfontosabb a Magyar Falu program keretében meghirdetett belterületi útfelújítási pályázat. A képviselő testület egyhangulag úgy határozott, hogy a Rózsa utca burkolatát fogja felújítani ennek a pályázatnak a segítségével, illetőleg hát ennek az utcának a felújítására nyújtjuk be a pályázatot. Március 28-ától lehet benyújtani, maximum 20 millió forint értékben. Megcélozzuk ezt a lehetőséget, hát ha sikerül a Rózsa utcát ezzel a sikeresen elnyert pályázattal a burkolat felújítást megoldani és elvégezni. A testületi ülésnek témája volt még zárt ülés keretében természetesen két ingatlannal kapcsolatos döntés is. Itt csak röviden mondanám el, hogy kisebb ingatlan határrendezés
illetőleg egy telekalakításhoz szükséges eladás is szóba került. A képviselőtestület mindkét esetben döntést hozott, a kérelmezőket írásban is fogjuk értesíteni. Felmerült még a testületi ülésünkön a Német Nemzetiségi Önkormányzat által régóta óhajtott és régen kezdeményezett kitelepítési emlékmű terve. Nos, az elmúlt héten megérkezett hozzánk a művész által készített három elképzelés. Schindler elnök úr ezt a három elképzelést megmutatta a képviselőtestület tagjainak, ők elmondták a véleményüket erről az emlékműről, és azt mondhatom nagy-nagy örömmel, hogy egyhangulag támogatja a képviselőtestület azt, hogy egy ilyen méltó monumentális kitelepítési emlékmű kerüljön elhelyezésre a településünkön. Bánvölgyi László, szegedi művész, szegedi szobrászművész fogja készíteni ezt az emlékművet, amit valamikor 2021-ben szeretnénk átadni ünnepélyes keretek között, méltó emléket állítva a hajósiak kitelepítésének és a hajósiak viszontagságainak. Ennek az emlékműnek a költségvetése még nem készült el pontosan, de csak a nagyságrend érzékeltetése szempontjából elmondom, hogy körülbelül 20 millió forintos, nagyon komoly, nagyon szép emlékművet tervezünk, amely hajós köztereinek egyik kiemelkedő pontja lesz majd. Ennek az emlékműnek a kapcsán tájékoztattam a képviselőtársaimat arról is, hogy a hajósi barokk kastély földszinti termei is át fognak alakulni az idei esztendőben, hiszen az Országos Vadászkamara Bács-Kiskun megyei szervezete állandó vadászati kiállítással kíván tisztelegni a kastély fennállásának 10 éves évfordulója alkalmából, nem megfeledkezve arról, hogy 2021-ben Magyarország tartja a vadászati világkiállítást. Tehát a hajósi barokk kastély földszinti termeiből a most meglévő installációk a vadászati kiállító terem kivételével más képet fognak kapni. A Kárpát-medence vadászata és vadvilága című kiállítás kerül felszerelésre. A kiállítás költségei teljes egészében a Bács-Kiskun megyei vadászkamara állja, illetőleg egy csekélyebb részben a hajósi vadásztársaság, hiszen a hajósi vadásztársaság is kap egy kis termet, ahol bemutatja a vadásztársaság módját, tevékenységét, jelenét. Abban bízunk, hogy ez a megújult kiállító tér a 2021-ben Magyarország által megrendezendő vadászati világkiállításra érkező külföldi vendégeket mind-mind elvezeti hozzánk, és az a kastély számára előnyt jelent. Azt is szeretném még elmondani, hogy természetesen ehhez az átalakításhoz a tulajdonos magyar állam és az örökségvédelem is áldását adta és hozzájárult. Ezekről a témákról volt szó a mai rendkívüli testületi ülésünkön. Nem volt még ilyenre példa, hogy telefonon kellett a képviselőtestületet összehívnom, de a koronavírussal kapcsolatos felgyorsult események mindenképpen indokolták ezt. Köszönöm figyelmüket!